hogyan tájékozódott a jelöltekről? Nem nyilatkozom. Nem nyilatkozom, hogy tájékoztattam. Minek alapján hozta meg a döntését, hogy kire fog szavazni? Én csak gondolatba szavaztam, akit látom, hogy jó, arra szavaztam. De valahogy csak tájékozódott a 31 jelöltről és a 4 polgármester jelöltről. Igen, de nem tudom, hogy milyenek lesznek, komolyan mondom tényleg, de szerintem jók lesznek a jelöltek, akikre én szavaztam, de nem tudom, nem vagyok benne biztos. Hát az igazság, hogy mindenki szeretne valami jobbat csinálni. Szeretnének mondjuk esetleg ilyen univerzális balhékot csinálni, meg bulikat csinálni itt Abonyba, meg ezt, ami volt is pénteken, hogy vannak ezek a bulik, meg stb. De most választás van. Nem lehetne arra korlátozódni? Lehetne arra korlátozni. Milyen szempontok alapján hozta meg a döntését, hogy ma kire szavaz Füzesabonyban? Én az igazság, hogy én azt szeretném, hogyha tényleg mindenki azt szeretné, hogyha tényleg jó lenne mondjuk nekünk. Nem tudom mibe, de hogyha jó lenne nekünk. Tudja egyébként, hogy ki a 31 képviselőjelölt és ki a 4 polgármester jelölt? A 4 polgármester az Nagy Csaba, Dr. Gondos Csontos, Dr. Csontos László, meg a harmadikat azt nem tudom. De 4 van. Akkor a másik 2 az nem tudom. És a jelöltek közül, a 31 jelölt közül esetleg tud valakit? Akit tüzetesebben átnézett, a munkásságát megnézte, egyáltalán az alkalmasságát megnézte, akár újságban, tévében, interneten, kiadványban? Nem néztem meg. És akkor így nem volt egy kicsit nehéz döntést hozni? Hát nehéz döntés volt, de döntöttem. És mi a szándék és a cél az ön döntésével, mondjuk a város érdekét tekintve? Az, hogy jó legyen minden, hogy az utak is rendben legyenek, meg rendben legyenek a házak, meg szóval, hogy be legyen minden parkosítva. Hogy szép legyen a ház előtt, meg szép legyen az egész város, meg az utak jók legyenek. Hogy ne legyenek kátyúk, ne legyenek gödrök, hogy az utat meg lehessen csinálni normálisan, mert némelyik út úgy néz ki, hogy az valami siralmas, de úgyhogy... Mondjuk ez az árcsökkentés, személydíjcsökkentés. Mi az a zárcsökkentés? Én csak hallottam, hogy dobnak fel ilyeneket is. De hol csökkentik az árat? Hát gondolom, hogy ebben, hogy de kik? Hát gondolom, ezek a kormányi tagok, hogy gondolom szétdobják ilyen. Mert ön most kormányzati tagokra szavazott? Nem, csak hogy gondolom, hogy tehát mindegy, az a lényeg, hogy én azt szeretném, hogy valami jobb lenne. Legyen táncest, meg ilyen, hogy programok legyenek, mit tudom én. Mármint, hogy hol a beparkosított házak előtt például? Nem, például a játszótéren legyenek táncest, akik énekelnek, hogy ki lehessen nyugodtan menni a parkba, mert eddig nem lehetett kimenni a parkba, mert nem volt semmi, ami jónak látnám, hogy ki érdemes lenne menni. Szóval, hogy ki lehessen érdemes legyen kimenni a pályára, hogyha valami. Én azt szeretném, hogyha az volna, mint ezelőtt mondjuk 4 vagy 5 évvel volt, ami mondjuk eddig is volt. 4 vagy 5 évvel. Én azt szeretném. És elmondja nekünk, hogy mi az, amit szeretné, és mi volt 4 vagy 5 éve? Hát most mondtam el, hogy tényleg azok a bulik, meg azok a tényleg, tehát azért újítjuk már fel Füzesabony, tehát ne nevetségesítjük már Füzesabony, tehát újítjuk föl, tehát azért csak terjeszkedett Füzesabony.
meg azért mindig jobb lett, és én azt szeretném, hogy azért minél tovább terjesszük ezt a dolgot. És lehetett táncolni a parkban. Akár. Mit vár ön az új testülettől? Hát, hogy legyenek jók, hogy be legyen, hát, hogy hogy legyen, azt mondja, legyen olyan, hogy ne legyen tánc, meg legyen az, hogy jó csináljak az ilyen programokat. Döntöttem. Legyen tánc. Akár. Szóval, hogy lehessen érdemes legyen kimenni a pályára. Mondjuk ez az árcsökkentés.